Az 1914 és 18 közötti első világháborút az úgynevezett Antant hatalmak, Nagy-Britannia, Franciaország és Oroszország vívta, az úgynevezett központi hatalmak, Németország, az Osztrák-Magyar Monarchia, az Oszmán Birodalom és Bulgária ellen. A győztes Antant hatalmak által diktált, a Párizs melletti Versailles-ban aláírt békeszerződés zárta le a világháborút, de hosszabb távon ez a szerződés nem hozott békét a térségnek. A Versailles épületegyüttes Trianon nevű palotájában 1920. június 4-én aláírt magyar békeszerződés következtében megszűnt az osztrák-magyar monarchia. Magyarország területének kétharmadát, lakosságának közel 60%-át elveszítette. Ettől kezdve Trianon Magyarország szétdarabolásának, végzetes meggyengítésének szimbólumává vált. Értelemszerűen a két világháború közötti magyar politika fő törekvése az úgynevezett békés revízió, az elszakított területek, elsősorban a döntő többségében magyar nemzetiségűek által lakott területek visszaszerzése volt. Tizennégy éves negyedikes gimnazista voltam akkoriban. 10 órakor növénytanóra kezdődött, és Kovács Demjén tanár úr magas szikára alakja pontosan jelent meg az ajtóban, mint mindig. Felment a katedrára, beírta az osztálykönyvet, de nem kezdte el a feleltetést, mint szokta, hanem lehajtott fővel merett maga elé egy hosszú percig. És akkor megkondultak a harangok. Kovács Demjén tanár úr odament a térképtartóhoz. Kivette a térképet, amelynek felső sarkában akkor még ez a név állt, a Magyar Szent Korona országainak politikai térképe, és felakasztotta a térkép állványra, s mindezt egyetlen szó nélkül. Aztán megállt előtte, kissé oldalt, hogy ne takarja el előlünk, és nézte. Olyan arccal, olyan leírhatatlan, lágy kifejezéssel, amit mi még sohasem láttunk, száraz és örökké szigorú arcán. Mi halálos csendben néztük a térképet és az előtte álló szürkülő hajú cisztercita papot, amint feje egyre lejjebb esett a mellére. És a kívülről behallatszó harangzúgás által még inkább kimélyített csendben, inkább magának, mint nekünk, ennyit mondott. Consummatum est. 54-en voltunk, 54-14 éves magyar fiú. A Golgotta utolsó szavai után nem bírtuk tovább, leborultunk a padokra és elkezdtünk sírni. Odakint kongtak a harangok. Nagy Magyarország keresztre feszítésének napja volt. 1920. június.